jelenleg a Tiszabői Közösségi Konyhán vagyunk. A konyhán 2023. szeptember 1-én kezdett, jelenleg 11 főt foglalkoztatunk, jelen vagyunk a közfoglalkoztatásban is. Konyhánk 600 adagra van kalibrálva, helyi alapanyagokból is dolgozunk, a helyi általános iskolát, 2 óvodát, valamint a Tiszabúrai bölcsődét látjuk el, valamint 4 településen szolgáltatunk vendégebédet. Eltelt ugye 2 év, és egy olyan csapatot sikerült összekovácsolnunk a semmiből, akik igenis tudják, meg felelősséggel csinálják a munkájukat, és én ezért nagyon büszke vagyok rájuk, ahogy itt leviszik ezt a dandár munkát napi szinten. Ők tudják azt, hogy igenis az unokám, a gyerekem eszik, ugye a saját családjuknak főznek.